No, itt kezdődött a játék. Itt ez lesz az. Figyeld, hogy pörög. Még, imádom ezt a hangot. 195 000, kurva jó. Úgyhogy haladunk, remélem lesz azért egy laza kis nyeremény. Unlockolni fogunk ma dolgokat, úgy érzem. Oké. Lássuk, meddig viszem. Tökéletes lapok. Ezt így bedobom. Ezek a jokerek tökéletesek, azt kell mondanom, brutális. Megértek 2 hónapig nem játszani. Haha! 497 000. Persze ez még nagyon-nagyon kevés, ami videókat szoktam nézni, hogy milyenek vannak. Betegek. No, mondom, én tényleg nagyon kezdőkártyás vagyok. Szerintem látszik is néha. De tényleg ez egy brutál jó játék. Főleg így 2 hónap után. Ez a Joker erre jó. Na szóval... szép lapok. De azért egy kicsit leüthetünk néhányat. Na, 70 000 remélem meg lesz. 150 Franco. Szóval ez mind az ez se rossz. Úgyhogy mind az állatok úgy játszunk most. Jokerek, ezek nem érdekelnek, mert szerintem jokerekből nagyjából meg vagyok. Oké, egy kis update, most sikerült úgy összeraknom. Jelenleg ez a setup így. Lóg mindenhol. Előttem nem is mutatom inkább. És ezt a játékot én igazából mindig touch-on játszom, szóval most egy kicsit így, hát furcsább lesz, és biztos, hogy lassabb is. De meg szeretném mutatni először is, hogy a 2 különleges Jokert így most lehet igazán látni, mert az előbb az egy gányolás volt. Szóval ez a, bocsi, nem ez, és ez.
a két nagyon penge kis jokerem, és így ide dobtam elő, akkor így nagyon-nagyon jó kis számokat, szorzókat kapok. Szóval én azt mondom, hogy folytassuk. Most ilyen teljesen lassúba fogok lenni. No, ez elég szarkártyák. De lassú ez így. Mindegy, ráérünk így szombat este. Bontottam egy ilyen faszakis monstert. Aminek a vége felé járok. Na, itt van, alakulnak a lapjaim. Sőt, ez azt mondja, hogy ezt így be is adhassuk. Kamera kitakarja. Szóval lássuk az első dobás. Az előbb már millión felüli pontok voltak, úgyhogy az már minden fasza. Most nem lesz annyi, látom, persze. Ez gyenge volt, de majd, hogyha alakulnak egy kicsit, kidobjuk ezeket mindet, és itt van, ez lesz az, még nem, de nem sokára. Mindegy, dobjuk be ezt. És majd most, no most, ezt figyeld, itt jön a lényeg. Ezt ha bedobom, itt most milliósra számolunk. Ez az, akkor szerintem lássuk. Figyeld most a szorzókat, a hangokat. Ez az. A színek egy kicsit tudom, hogy gyengék lettek, nem lettek jók, de ez a lényeg. Itt a vulkán. Ho-ho-ho! Azt kurva basszeg! Ennyi még soha nem volt. Baszott jó. És megyünk tovább. Valami különleges Joker, de majd csak belejövök egy kicsit így. Most végig így elsőre teljesen furcsa volt. De így egy kicsit most már azért jobb. Ott vannak, majdnem jó, ezt kidobjuk. Nem jobb. De menjen így. Vagy nem is. De. Mehet így.
Megy a vulkán! Ez is szép volt. Szóval egyenlőre maradunk ennél a Jokereknél. Esetleg, ha valami olyan jön, ami kedvenc, akkor váltunk. De maradunk a biztosnál. Ez az. Na akkor, de rossz lapok. Legyen ez, vagy... Jöhet a vulkánó! Laza 7 millió. Nem tudom, ez meddig fog menni. Csak jó lapok legyenek, és akkor királyak vagyunk. Itt van most a kreditkártya, de szerintem fölösleges. Ez egy kibaszott jó Joker az elejében, hogy jó meginduljon a játék. De most ma elmarad. Ez is. Igazából annyira figyelj, jelenleg szerintem ez így teljesen jó számomra. Jó. Kitakarja a kamera pont azt a mezőt, úgyhogy ez most ilyen megoldás. A lényeg, hogy működik. Tudom, halvány, mint az állat, és lehet idegesítő, de nálam szép a kép, az a lényeg. Mehet. Vagy nem is, dobjuk ki ezt. Ez csodálatos! Ott van, ott van! Mehet a vulkánó! Ott van! Yes! Még egy Joker, ez az! Nagyon megy a játék, tényleg 2 hónapig nem indítottam el,
és mikor ilyen játék megy, ez így tökéletes. Jöhet. Ezt egy kicsit fel kell húzni. Money kell. Hadd menjen, az mindig kell. Jó szarlapok. Mindet ki kéne dobni. Még mindig. Nyomjunk rá egy. Ez nem lesz vulkánomos nagyon. És 840 000. Ez így nagyon gyenge. Ezt nem láttam. Hú, de szarlapok! Ajaj! Vajon itt lesz a játék vége? Ha most nem dob jó lapokat, akkor bizony. Ez még mindig gyenge. De talán így... Reménykedjünk aztán, hogy beadja. Akkor... Ez így még mindig gyenge. Húj! Ja, lehet, hogy majd most. Meg ezt is basszuk hozzá, és akkor talán egy vulkánó? Talán elég lesz? Vagy talán lehetnek a szorzók. Okés. Szóval az biztos, hogy már rekordot döntöttem, mivel ilyen jó szorzók még soha nem voltak. De a végén derül ki minden. Ó, de kínálja a kreditkártyát. Mit húzzunk? Még egy Joker slot kéne igazából. Fú, tökéletes! Hát. Ez most szép lesz. Ott. Kurva.
van! Ez bazzeg! Ez a rekord eddig. Ez fullos. Erről nyomnom kell egy képet. Brutál. Ez brutál. Megyünk tovább. Ilyet még csak a YouTube-on láttam. Nekem ilyen még soha nem adta be. Próbáljuk meg ezt. Ez veszélyes. Ez veszélyes. Mindegy, egy ilyen. Fogalmam nincs, dobjuk erre rá ezt. Felesleges. A jelenlegi. Előjük ezt. Húzzuk ezt is egy kicsit. Oké. Mindegy, megyünk tovább. Figyelj, kezdésnek, ez itt így nem rossz, de dobjuk ki. Nagy szerencsém úgy az a Joker, ez a piros, amennyire látszódik. Oké, és ez már így elég jó. Kidobjuk. Ez mi is? Hát ezt szerintem így beadjuk. És kiderül. De 7 millió meg lesz. Ja. Próbáljunk erre rá? Nagyon mindegy igazából. Nope. Ó, bocsánat. Várj, ezeket kilőjük innen. De nincs, kéne még egy slot. Figyelj át! Ezt is húzzuk be, hogy eltűnjön. Helyére várunk valami jobbat. Megy szottolt.
Na, ezt ki kéne lőni. Ó, pár az elég rosszul áll. Na, akkor mehet. A stratégia ugyanaz. Várjuk, hogy jó lapokat adjon. Alakul. Két párra kéne nagyon rámenni amúgy. Ezt is kidobjuk? Nem, maradjon. Mert lehet majd most esetleg. Hú, na mindegy. Most már beadjuk. Ezt nem tudom, mege lesz amennyit akarok, de menjen. 10 milliót talán meg lesz. Szóval én eddig már teljesen elégedett vagyok. Ó, jó. Na, ez... Két pár meg lesz. Meg! Mindegy, dobjunk még ki valamit. Habár ez így fölösleges. De dobjuk még ki ezt is. Nem is. Maradjunk ennél. Jó, mehet. Szóval itt szerintem a két párokra kell menni, azután nincs probléma. Ez elég kevés volt. Oppá! Bassza meg! Ez elég szar volt. Nem volt a vulkánó. Dobjuk be még ezt. Ez. Megpróbálom. Hogyha így, muszáj lesz ezt is bedobni. Egy jó kis full house. Próba. Itt most már kezd egy kicsit nehezedni a játék. Egyből nem lett meg, és nincs a vulkánó se. Oké.
Jönnek az állokkok. Na lássuk. Ez annyira nem lehet itt nehéz. Ó, mennyi? Kurva. Na, de itt nehezedik, úgy érzem. Egy pillanat. Ez most nem lesz egyszerű. Hát ez annyira... Hát, ha beadja. Oké. Szóval akkor... Nem tudom, hogy ez a sorrend... Tudom, hogy valamit ér. De... Na, egy próba. Ez mit is tud? Ez nem érdekes. De nyomjuk el, mondjuk. Erre. Ezt meg. Mindegy, meghagyjuk. Mit is mond a full ház? Jó. Mehet. Érzem, hogy most már nehezebb. Jöjjön már az a vulkán! Nem volt a vulkán! Ajaj! Ajaj! Egyre rosszabb! Ja. Eljátszom a lapjaimat. Jaj, nincs több. Bassza meg. Ez szopás. Most érzem először, hogy a játéknak itt lesz vége. Mindegy, az fix, hogy kurva jó jokereim vannak. Persze lehetnek még jobbak. Új. Ajaj, hoppá, nézd csak. Na majd most. Talán. Ez mit is ad? Így. No, akkor jöhet. Ennyien. Most meg lesz. Ez ugyan már, ez nem sok már. Szerintem még ez a kettő és innen, hogy tovább jutok, ez már jó kérdés.
Ezt el kell innen sózni. Ó, ezt kerestem, ezt. Csak a két párt nyomjuk. Oké. Nyomjuk ezt. Várjál, mennyit ad erre? Van. Most csak gondolkozom valamin, de menjen így. Ez kurva kevés! Bassz meg, ez itt a vég! Á! Ezt, ha itt ezt... Á, ez most már... Ide jobb Joker kell. Ja. Ide kicsit jobb, de hát ha. Még kurva sok pont hiányzik. Ja, most, hogyha nézzük a hibáimat, már látom, de hát én ennek is rohadtul örülök, hogy eddig eljutottam. Mert ezeket a jokereket valamit le is lehetne cserélni, de most figyelj. Nincs a vulkánó. Ó, ez még mindig kurva sok. Nem rossz, nem rossz. Egy próbát. $189. Oh. Mit tudnánk? Mindegy, menjen. Egyre. Szűkül, szűkül. Ezt bedobom és itt. És itt vége. Itt vége lesz. Ez kurva kevés. A párnál is. De hát esélytelen 200. Hát ez kurva sok hiányzik. Mindegy. Ezt most így bedobom, aztán amit ad. A nagy reményt nem fűzök hozzá.
Ja, Jokert kellett volna cserélni, itt már látom. Hát figyelj! Ez az utolsó. Szóval itt a búcsú ideje. Itt a videó vége. Ez megy. És ez ennyi. És itt a videó vége. Ez kurva jó volt. Game over. Figyeld, a lényeget. A lényeg mindenhol. Kimaxoltam magamat. Szóval ez egy kurva jó játék volt. 2 kurva jó Jokerem volt. Ja. Fú. Hát nem tudom mikor lesz még ilyen. De hát, ja, hát brutál, ez. Oh. Igen, a hibáim ott van például, hogy oké, hogy ez a 2 kurva jó Jokerem volt, de az utoljának fogalmam nincs, hogy hívják, azt tudom, hogy gyenge volt, és igazából az helyett kellett, de ez van. Valamikor game overnek kell, hogy legyen. Úgyhogy, ja, ez van, ennyi volt ez a videó, volt egy kis balatró, úgyhogy a legjobbat futottam, én azt mondom. De még ennél is van jobb, be is dobom Redditre, úgyhogy köszi, aki megnézte. Lesz még balatrós, hogyha valami jó, eljutunk valamilyen ennyire, akkor bekapcsolom a videót. Úgyhogy, ja, ennyi volna, köszi mindenkinek, aki itt volt. Most szerintem folytatok egy jó kis kodot. Na, ciao.